Három hónap szünet után versenyeztek ismét a nyíregyházi atléták, Szombathelyen a Dobóese téli versenysorozatának 5. utolsó fordulóját a járványhelyzet miatt június első hétvégén rendezték meg. A Sportcentrum 7 versenyzővel képviseltette magát, mivel a hazai szövetség által előírt feltételeknek megfelelően limitálva volt az indulók száma. Végül a nyíregyháziak 3 arany, 2 ezüst és 1 bronzéremmel tértek haza Szombathelyről. Igazából ez a nyári versenyidőszak első versenye volt. Egy felmérés, hogy hol tartunk, mik a hibák, hiszen a hibák azok mindig a versenyhelyzetben jönnek elő, és el is értük a célunkat, tehát tudjuk, hogy mit kell javítani, és ez alapján majd készülünk tovább. Mindenki egyéni csúcsot dobott, de hiszen ebbe a korba ez kötelező is, illetve Balázs beállított az én legjobbát, azzal kezdett, amivel tovább befejezte, tehát úgy tűnik, hogy jó úton járunk. A diszkoszvető Kerekes Dóra mellett a felnőttek között még Tóth Balázs végzett az élen. A 16 méter 72 cm-ig jutó súlylökő nehezen élte meg az elmúlt versenymentes hónapokat. Nehéz volt igazából, mert én is a versenyek miatt csatlakoztam ehhez a körhöz, és nagyon szeretek versenyezni, ezért úgy kicsit nehezen érintett ez a dolog, de most már örülök neki, hogy végre volt egy versenyünk is, és látjuk, hogy a közeljövőben lesznek. Nem volt ott Szombathelyen a diszkoszvető Szikszai Róbert, aki jó formát mutatott az elmúlt hetek edzésein. Robi nagyon jó állapotban volt, egy nagy dobást vártam tőle, de 2 hete végeztünk egy felmérő edzést, amikor egy apróbb húzódás érzett, ezért nem kockáztattunk, hiszen igazából nincs jelentőség ennek a versenynek, mert az olimpiai szintet csak decembertől lehet majd teljesíteni. Mivel a hazai egyéni bajnokságokat és a csapatbajnokságot megrendezik a nyár második felében, a nyíregyházi atléták most már konkrét célok ismeretében folytathatják az edzéseket.